Nagyon szerettétek a hagyományos churros videómat, azonban sok embertől megkaptam, hogy kalóriabomba, instant diabetes, úgyhogy most hoztam egy alakbarát verziót. Az elkészítési módszer nagyon hasonló, azonban a sima liszt helyett kókuszlisztet, mandulalisztet és egy nagyon kevés kukoricakeményítőt használtam. Ez a tészta lényegesen lágyabb, hiszen ez a 2 liszt nem fog úgy viselkedni, mint egy sima finom liszt. Sütőpapírra nyomtam a churrosokat és betettem őket a fagyóba 20 percre. Közben elkészítettem a csoki szószt, aminek az alapja a cukrozatlan holland kakaópor és a cukrozatlan habtejszín. Édesítsétek valamilyen cukorhelyettesítővel és tegyétek hozzá a vajat, majd keverjétek össze. Én és a férjem is a Yummy Sweethead édesítőjét szeretjük a leginkább, mert ez hasonlít legjobban ízben a cukorhoz. A churrosokat airfryerben sütöttem meg, minimális olajjal lefújtam őket. 180 fokon 12 perc bőven elég neki. Fahéjas kókuszvirág cukorban megforgattam őket, és már fogyasztható is. Remélem tudtam segíteni ezzel a videóval, hogyha elkészítitek, mindenképpen jelezzetek vissza. Puszilak benneteket!